Az önkormányzat kezdeményezésére városszerte nagyszabású aláírásgyűjtés vette kezdetét. Az itt lakók a város különböző pontjain találkozhatnak az elkövetkezendő időszakban a kis standokkal, ahol aláírásukkal négy cél mellett állhatnak ki. Nagyon fontos, hogy új, korszerű mentőállomás kerüljön kialakításra, ugyanakkor ez térségi feladatokat lát el, valamint nagyon ráfér már a szakorvosi rendelőre, hogy teljes körűen modernizálják, felújítsák, új eszközökkel lássák el. Ezen kívül szeretnénk elérni, hogy Dombóvár kapjon egy új uszodát, hiszen nagyszerű sporteredményeink vannak, ugyanakkor ma már egy ilyen méretű, ilyen típusú tanuszodában eredményességre készülni nagyon nehéz, ezért szükség van egy 6-sávos, 25 méteres új uszodára. Az új mentőállomás, szakorvosi rendelő és uszoda mellett kitűzött cél még a 611-es számú út, azaz a 4-sávos felújítása is. Az itt élők összefogással kívánnak nyomatékot adni kérésüknek, mivel a célok egytől egyig állami feladatkörbe tartoznak, emelte ki Szabó Lóránd, a város polgármestere. Megelégeltük azt, hogy az országgyűlési képviselő a Fidesz éveken át csak hitegeti a domováriakat, és hogyha végig gondoljuk azt, hogy amióta Bonyhádról próbálják Dombovárt irányítani, azóta semmilyen lényegi fejlődést nem tudtak elérni. Ugyanakkor az a fejlődés, ami Dombováron végbe megy, az csak a helyi közösségnek köszönhető. Az aláírók bíznak az akció sikerében, és kérik a város lakóit, hogy minél többen csatlakozzanak a kezdeményezéshez.